Sziasztok, én Joker vagyok. Na, sziasztok, én Joker vagyok, vagy mindegy. És ez itt a Magic Craft bemutató ilyen Sky PvP. Tudom, hát az egyik ember, vagyis van erről videót, de hát megadta az építését, én próbálom. Sziasztok, én Joker barátja vagyok, hazajött és én fogok neki segíteni. Hát igen, hát ő az asszisztensem. Hát, Na, laggal szerintem le fog esni. De hát már érzem. mit zabál a zsiráf? Téged. Akácia. Hát, amit a zsiráf szab... Hát, látom, hogy gyorsaságpotit. De hol vagy? TP a Wazard. TP-zek. Bam head. Boom headshot. Boom headshot. Mennyi egyenesen is kapsz erőpotit, hinnyed. A... Kösz az erőpoti, rohadjál meg. Nézd, Ott van fönt a gyorsaság, te hülye. hol? Itt felettem. Te nagyon nyomorék, gyere már vissza. Hol? Itt van fönt. Ja! Ez meg szétdobált engem erőpotival, nézd meg. Istenem áldám. Jössz egy PvP-t? Dehogy is. Mi erősebb a kőkardavasnál amúgy. Nem tudom, de nem érem el, na. Én is alig értem el. De Valamelyik jumpot csak speedpotival lehet még csinálni. Azért hozok speedpotit magammal. Azt hiszem itt a nagy toronynál, aha. ott kell speed. Na passz meg leestem. Mert béna vagy bakker, hát nem. Legnagyobb toronynál. Jó, az melyik? Az meg. Emberek, én nagyon hülye vagyok. És mindjárt mennem kell. De úgy már mennem kellett. Sajtos. Jó, hát 51 perc múlva vasárnap van. Rohadjám! Ünnepeljük majd. Leestem. Vasárnap van. Ja. Új év! Ja, megvan. Jó, még én az jump, XP meg potit megkeresem. hát szerintem fölöslegesen keresed. Na, ez kell egy orsaság poti. Emberek, hát Leestem. itt vagyok a kastélynál. Bitches, nigga. Mi a? Jó, hát az nem megyek le csak utoljára. És úgy van, még egy jump itt bent, bazd meg. Föl akasszam magamat. Te melyik toronynál vagy, Márina? A legnagyobb. Nem. És ilyen várszerű. Ez a legnagyobb, amiben én vagyok. 2 perc múlva vasárnap. Nem, 3 perc. Neked. Ó, Ádámka. Tépézzél Nem volt itt semmi. mert ezt meddig építették ezek a buzik. Ja. Na végre felértem. Diam elvért. Védelem 4, Ó, tépézek. tör 3 és egy is aranyalma. Ó, Elföljössz nad. majd ide szépen. Te létszi már. Én lemászok azért. De hallod? Jó, de legalább az aljára tépéz oda. Please. De köszönöm. És most fel kell lépcsőnöznöm. És ennyi. Nem ennyi. Hoppá! Protection 4. Gyere vissza. Mondjak én. Gyere vissza lefele. Ja, megyek én. Te mit csinálsz? Te mindjárt leelőzlek. Az lehetetlen, jó, hogy bókaló ütkezek mindig, akkor jó, hogy leelőzöl.
Szia. Jó, szóval elérek mindjárt. Jó, én leírtam. Én már itt vagyok kint. Én is. Néga? Nyertem néhány emeltet. Wow! Itt még volt egy ilyen, amit meg akartam. Fájtolunk. Néga? De komolyan mi a... A pofázom. Ez most mi akarna lenni? Tudom. De én mit vagyok spawnon? Én is, mert leestem. Hol van az XP potit? Ja, amúgy. Na, ennek a videónak ennyi lett volna. Bocsánat, a picit rövid volt, de ez csak ilyen bemutató. Köszönöm, hogy néztétek. Ó, bakkerom, órakjam. Én Joker voltam. Én kozár voltam. Sziasztok!